sűrű erdő messze távol, nem ködből van, csupa fából. Pára oszlik, madár rebben, fel kell a nap, itt a reggel. Nem létrán jár ott a patak, a szikláról a mélybe szalad. Vize hideg, tiszta, üde, ettől zöld a környék füve. Zubog a víz, száll a permet, nem állhat meg, vár a tenger. Elefántok élnek százan. Nagy a fülük, vastag lábuk, legviccesebb az ormányuk. Sokan vannak, kicsik, nagyok, okos szemük vígan ragyog. Lassan járnak, egy sem üget, letaposnak minden füvet. Láb, mint az erdő, közöttük ér csöpnyiben ő. Milyen sok láb, s mind a másé, melyik lehet a mamáé? Milyen kicsi, milyen édes, ormánya sincs, hisz ez rémes. Ne félj soha csöpnyiben ő, megnő benned majd az erő. Fákat döntesz trombitálva, csodál majd a szomszéd lánya. Szétszéledve már a csorta, van, aki a pálmát hordja. Ormányára büszke Eszti. Felemeli, leereszti, kicsit benhordja az orrát, szereti az ormány tornát. Fiúk, enye, benye, hogy kerül a föld a fejre? Ide dugtam, itt kell lenni, hogy nem tudom meglelni. Fogd ormányom, lásd, nem puha, nem hazudok neked soha. Várjál! Várjál, ne szaladj el, valamit még mondanom kell. Nézd, az ottan kettő részeg, alig állnak, gyüllöngésznek. A cimborák vígan élnek, vagy játszanak, vagy henyélnek. Elefántok szomszédai, ez a csapat fürge maki. Most az állagok között másznak, ha megunják, a földön járnak.
furcsa népség. Mit ugrálnak? Ilyen nyüzsgést még nem láttam, mondja a gyík, aki ronda, nem tűzném a kalapomra. Fejét rázza a testvére, beleesett a festékbe. Nézd, a micit, milyen feslet, égő piros hajat festett. Feje piros, zöld a farka, hát bizony ez nagyon tarka. Ez az óriás szintén rokon, de persze csak másodfokon. Térjünk vissza majmainkhoz. Kifáradtak, ez már biztos. Hogyha rádunt, egy sem ordít. Egyszerűen hátat fordít. Okos pofa, hosszú farok, ugye, hogy gyönyörű vagyok. Üljünk itt le, sorba, szépen, jól mutassunk a fényképen. Kicsik elől, nagyok hátul, ezt tanultuk anyukától. Barátságos képet vágnak, elküldik a rokonságnak. Szürke szakáll, sötét pofa, ilyen szépet nem láttál soha. Fa tetején Sunyi Sanyi. Fogunk róla még hallani. Kicsit rémült, nem is csoda. A virágot pont most lopta. Körbejáratja a szemét, hogy virágját el ne vegyék. Nem szagulja, tépi, rágja, elnyeri a pofájába. Ne így szeresd a virágot, vízbe tedd, ha levágod. Kerítésen nézzük Rozit. Kókuszdiót lakmározik. Bőséges az ebéd máma. Nem lesz gond a vacsorára. Délfelé már is, más is éhes. Kívánni ez olyan rémes. Türelmetlen most már Bea. Tej kell neki, és nem tea. Ez volna csak az ebédem. Még egy flaskát. Kérek szépen. Jöhet még egy. Meg még három. Nagyon kérem. Alig várom. Nem vagy ügyes. Büntetésből jár egy füles. Jól van, gyerek. Tömd a pocit, de utána tanulj kicsit. Fáról lógnak, el nem éred, nem gyümölcsök, de nevérek.
nappal alszik, éjjel éber, hívhatod őt bőregérnek. Ő a mókus. Fában fészkel, odujába, te nem férsz el. Mindig fürge, ugrik, szalad, dió neki a jó falat. Ezek ittám lusta népek, sárban úsznak a bölények. Megsüpkedik törpegémek. Az elefánt az nem ilyen, evés után le nem pihen, ebéd után jön a munka, utas ül fel a hátukra. Feje. Ott az ormány, hát nincs ezen sehol kormány. Magtad Bruno, reng a háta, billeg rajta rakománya, sűrű erdő, szűk az ösvény. Az elefánt nem egy összvér, sosem rohan, lassan léptel, erről híres a vidéken. Mik, te szépen csücsülsz rajta, fülével a legyet hajtja. Amerre jár, recsen az ág, elbújik a malom család. Ne ijedj meg, nyugi, Szása, ez az elefánt csapása. Nem már minket, ránk sem néz ez. Anyu, azért mégis félek. Ági, ott fenn, biztonságban. Polhát keres Pál hajában. Ági turkál, Pál meg hagyja. Ezt tudja csak meg az anyja. Közben Bruno, mit sem sejtve, halad tovább elmerengve. Eszébe jut sok kis társa réges-rég az óvodában. Merre vannak? Hol lehetnek? Lehet, hogy már elfeledtek. Egyszer úgy volt, az volt régen, Fáni lesz a felesége. Fáni szép volt, vagy 20 mázsa, mindig együtt jártak bálba. Aztán jött Tom, így lett vége, neki lett a felesége. Békés állat, mégis Tomból, hogyha olykor-olykor Tomra gondol. Bokorról
egy ágat letép, azzal veri saját fejét. Örül Bruno, mikor látja, ő jobban járt, mint barátja. Láncra verve szegény Feri, esőben a fát cipeli. Hosszú nap volt, elég mára, szól nagyanyó, öreg Sára. Vízbe merül, csak azt várja, múljon el a lábfájása. Halkan horkol, fület ráncol, álmában egy tündér táncol. Ormánya int, szia, puszi, incsél neki te is, Juli.